Görges tovább, ha szerinted semmi értelme decemberben egészségesen enni. Most, hogy elmentek azok, akik majd januárban újévi fogadalmat fognak tenni, hadd adjak néhány tippet a decemberi egészséges növényi étrendhez. Ne akard most megváltani a világot. Ami egész évben nem sikerült, azt már nem kell behajrázni decemberben. Ne tegyél drasztikus lépéseket, mert annál többet fog zabálni karácsonykor. Próbálj meg kiválasztani egy olyan szokást, amit egész decemberben és még karácsonykor is fogsz tudni tartani. Például ez lehet a következő. Minden egyes étkezéshez egyél nyers zöldséget vagy nyers gyümölcsöt. Hogyha ez már nem kihívás, akkor pedig csak arra figyelj, hogy ez több legyen egy kicsivel, mint eddig. A karácsonyi menüt is igyekezz ilyen szempontok alapján megtervezni. Igyekezz bevinni elég rostot ahhoz, hogy az emésztésed komfortos legyen. Próbálj semmi olyat nem enni, amit nem szeretsz, nem kívánsz, csak azért, mert valaki megkínál vele, nem muszáj mindent elfogadni. Ha ennél részletesebb életmódváltó programra van szükséged, akkor nézd meg a nutritáriánus életmódváltó programomat, amihez december 1-től 31-ig ajándékba jár egy komplett ünnepi menü receptekkel. Ezt karácsonykor, szilveszterkor vagy akár teljesen más ünnepekkor is bevetheted. Hamarosan folytatom ezt a témát, ne felejts el bekövetni, hogyha szeretnéd látni a folytatást.